Sziasztok, én Bagi István vagyok, és ugye sokan küldtetek nekem ilyen videókat, szellemekről, nem tudom mi a dátumról. Ezt én, ne higgyétek el, de láttam szellem. Meg is mutatom hol. Az a szellem, az ott állt hátul, ugye nekünk ilyen gyűrű van, és ott hátul onnan a fán alatt. És hogy ez nem trikva. Nem viccből mondom ezt nektek, de szerintem vigyázzatok. Például ott a kális, az is ijeszget titeket. Ez, higgyétek el, hogy nem vicc. Fontos dolog. Úgyhogy ezt nekem higgyétek el. Ezt higgyétek el. Hát ugye én építettem fel egy ilyen szellem vadászatos házat. Itt szoktam kérni a kurva életbe. Hát mi történt? Ezt lássátok? Ezt lássátok? A kurva életbe. Rákom lehetett. Nem tudom mi lehetett. Tuti fix, hogy a Slenderman volt az. Dögölne meg. Nézd meg, nézzétek meg. Egy X betű. Sehol egy lélek. Este is azt olyan van, hogyha este mentek valahol erdőbe. Vigyetek magatokkal valamit, és ne egyedül menjetek, mert simán elvisznek. A Slendermant is lehet látni, simán. Értitek? Ha azt lássátok, akkor ne. Rohanjatok el mielőtt túl késő lenne. Na, hát ha tetszett a videó, és ez nem kamu videó, akkor lájkoljátok. Köszönöm szépen. És ha például nem hiszitek el az X-et, akkor én még több videót fogok nektek csinálni. Így lájkoljátok, és ha kell videó, akkor írjatok, hogy csináljuk mi videót.